Szia, hallottál róla, hogy a különböző AI megoldások nem csak arra jók, hogy kérdezgessünk és beszélgessünk, hanem megcsinálja a feladatokat. Na ezt szeretném most neked megmutatni, hogy hogy működik a ChatGPT-ben. Mielőtt belevágnánk a dologba, egy nagyon fontos dolog, amiért megállok, mert hirtelen ugye megijedtem attól, hogy egy fizetős funkciót próbálok itt elmondani, de hál' Istennek az a jó hír, hogy elérhető ez a ChatGPT Work funkció, amiről szó lesz, ingyenesen is. De ha valaki ki akarja próbálni minden funkcióját, akkor most a ChatGPT kínál egy hónapig ingyenes előfizetést, nem kell semmi más csinálni, egyet kattintunk, és elfogadjuk a dolgot, meg kell adni valószínűleg egy bankkártya adatot, tehát ezzel óvatosan, mert egy hónap után könyörtelenül le fogja vonni az előfizetési díjat. És egy kis színes és érdekesség, hogy a Revolut, ami nagyon sok érdekes dolgot ad egyébként az előfizetése mellé, most például, hogyha valaki előfizető, akkor akkor a ChatGPT-hez, a Go fiókhoz, ami a legolcsóbb fiók, havi $8, ingyenes hozzáférést lehet kapni, ha van Revolut előfizetésünk. De az se csüggedjen, aki nem akarja kipróbálni, nem akar Revolutot, nem akar előfizetni, mert hogy abban az esetben, hogyha letöltjük az asztali alkalmazást, akkor a telepítés után, itt most egy Windowsos gépre telepítem, majd a főbb funkciókat egy Mac-en fogom megmutatni, de igazából nincs különbség közötte. Telepítettük, utána az asztali gépünkről teljesen ingyenes fiókkal fogjuk tudni használni az itt bemutatott ChatGPT Work funkciókat. Aki megnézte a hírösszefoglalót, akkor abban mutattam, hogy a ChatGPT-be bekerült a Work fül, tehát most már tudunk váltani a chat és a Work funkciók között. A kettő között mi a különbség? Az egyik praktikus módon arra jó, hogy beszélgessünk, ez a hagyományos dolog, amit eddig is csináltál, hogyha használtad ezeket a megoldásokat. Holnap milyen idő lesz, jön a ChatGPT, megmondja holnap milyen idő lesz. Ez nem egy nagy újdonság, semmi extra, tök jó. De hogyha átváltok erre a Work fülre, akkor onnantól kezdve egy egészen új helyzet kezd kialakulni, mert innentől kezdve mindenféle izgalmas dolgokat ki tudok adni, feladatokat tudok adni a ChatGPT-nek, és ezeket a feladatokat meg fogja csinálni. Először is tisztázzunk néhány dolgot. A ChatGPT tud böngészőben dolgozni, de böngészőben ez a Work felület, ez már kevésbé lesz hatékony. Miért mondom ezt? Azért, mert amikor böngészőben használjuk, akkor nem fog tudni hozzáférni a helyi projektjeinkhez, a helyi fájljainkhoz. Ugye ezek a szóval ezek a dolgok, ezek itt, amik itt korábban a böngészőben működtek. Ha én a helyi gépen szeretném ezt használni, akkor le kell töltenem, vagy meg kell nyitnom a desktop vagy asztali alkalmazását a ChatGPT-nek. Ezt fogom most tenni, ide kattintok, akkor ugye azt is mondja, hogy akkor most én letöltetném, megnyithatnám a dolgot, vagy rögtön föl is kínálja, én most itt Mac-et használok, de Windowson pont ugyanígy, fölkínálja, hogy megnyissuk az alkalmazást. Itt vagyok most a desktop alkalmazásomban, és a felület ugye egészen hasonló, annyi van, hogy a böngésző fülek nincsenek odafönt, de teljesen ugyanúgy fogom tudni ezt használni ezek után. A váltás a hagyományos chat és a Work funkció között ugyanúgy megvan, és átváltottunk most a Work fülre. Azoknak, akik egyébként mondjuk a Claude-dal, az Anthropicnak a hasonló megoldásával dolgoznak, ott is ugyanígy megvan ez a dolog, hogy van egy chatelési lehetőség, és a ChatGPT-nek a Work funkciója nagyon hasonlít a Claude-nak a Cowork funkciójára, tehát hogy itt a kettő között nagyjából
nincs különbség, minimális nüansznyi dolgok vannak. Most, hogy miért a ChatGPT-t mutatom, de majd lehet, hogy lesz egy coworkös hasonló videó, hogyha van erre igény, de most a ChatGPT-t fogjuk megnézni. Na hát akkor nézzük meg, tehát átváltottam a workflow-re. Ebben az esetben néhány dolog megváltozik. Visszajövök a chat ablakba, akkor itt nincsenek beállításaim, a work ablakba kattintva, viszont megjelenik ez az apró legördülő itt, vagy ha bele kattintok, akkor látható, hogy tudok választani modellt. Itt az 5.6-os ugye a legújabb változata a ChatGPT-nek, a Soul, a Terra, meg a Luna. Szerintem a Soul bőven elegendő. Mindenkinek teljesen jó választás. Utána jön, hogy milyen efforttal szeretnénk dolgoztatni, mit szeretnénk, legyen light, laza, medium vagy ultra és a többi. Ugye, ha ezt föltoljuk nagyon magasra, amit most lefele van fura módon, akkor abban az esetben nagyon gyorsan elfogy az a lehetőségünk, amire szeretnénk használni. Előre jelezném, hogy nekem a ChatGPT-hez van egy plusz előfizetésem, ez a havi $20 fiók, és azzal használom, tehát most ezen keresztül tudom megmutatni a lehetőségeket. Milyen beállítás van még, amit meg kell csinálnunk? Hát itt van ez a kis jelentkező kezecske, ugye azt mondja, hogy milyen permissionöket tudok adni neki, milyen engedélyeket. Ezeket én angolul használom, mert sajnos nagyon sokszor a fordítás az össze-vissza van, ezt képzések során is el szoktam mondani, de erre ugyanúgy néz ki egyébként, hogyha magyarul van, tehát látni fogja mindenki, látni fogod, hogy mire állítsd, hogyha magyarul használod. Oké, nálam arra van állítva, hogy ask for approval, ami azt jelenti, hogy amikor valami olyan dolog van, egy fájlt kell módosítani a gépemen, akkor kérdezni fog, hogy akarod-e kisgazdám a dolgot. Ez azért jó, mert így ugye kontrollban vagyok a dolog felett. Azonban lehet az, hogy azt mondom, hogy full access-t adok neki, ilyenkor nem fog kérdezni, csinál mindent és kész. Ez egy kényelmes megoldás, ám de veszélyekkel járhat, hiszen olyan fájlt módosíthat, amit esetleg nem akarok, és a többi. De hogyha azt mondom, hogy én most ezt elindítom, elmegyek aludni, és másnap reggel egy kész megoldást szeretnék várni, akkor ha az első állapotban van, lehetséges, hogy 5 perc után azt fogja várni, hogy engedélyezed-e, hogy módosítsam a különböző fájlokat, és reggelre nem fog semmit megcsinálni, mert arra várt, hogy én jóvá hagyjam a dolgot. Első körben maradjunk ennél, és aztán utána meglátod, hogy idővel neked mi az ideális. De az óvatosság soha nem árt. Na, meg vagyunk a beállításokkal, akkor kicsit lejjebb gördítünk, és itt vannak a projektjeink. Vannak különböző projektek, ezek most ugye majdnem ugyanazok, mint amivel találkoztunk az előbb, de ami a különbség, amikor én ezt böngészőből vagy asztali alkalmazásból használom, hogyha most létrehozok egy új projektet, azt mondom, hogy egy új projektet szeretnék itt csinálni, akkor ebben az esetben adok neki praktikus módon egy nevet, mondjuk azt mondom, hogy érettségi feladatok. És kiválasztok egy foldert, egy mappát, amiben szeretném, hogy dolgozzon az én ChatGPT-m. Hozzáadok ide, belekattintok, és földobja azt, hogy hol szeretném ezt a mappát létrehozni. Itt a Codexben szeretném mondjuk, és azt mondom, hogy egy új mappát érettségi feladatok néven létrehozok. És ezt a mappát fogom hozzárendelni ehhez a projektemhez. Miért jó ez? Mert innentől kezdve a ChatGPT Work
ebben a mappában fog dolgozni. És akkor azt mondom neki, hogy töltsd le az elmúlt 4 év matek középszintű érettségeit a projekt mappába. Legyen benne minden középszintű matek érettségi, a májusi, normál, idegen nyelvű és az októberig. És jó, azt mondom, hogy mehet. Elindítom a dolgot. Most a ChatGPT Work mit fog csinálni? Elkezd dolgozni. Gondolkodik. 4 teljes lezárt évet, 22-25 veszem alapul, és mit hogy engedélyre van állítva, tehát megkérdezte, hogy engedélyezem-e, és én engedélyeztem valóban a letöltést. Szépen csoportosítva itt vannak, belenézünk, és valóban megérkezett. Jó, tehát ez egy példa arra, hogy hogyan tudom a ChatGPT Work-öt rábírni arra, hogy végrehajtson feladatokat, így például le tudott nekem tölteni, és ugye miért használom a desktop alkalmazást, az asztali verziót, mert így az én projekt mappámba fog bele dolgozni, és oda teszi bele ezeket. Jó, tehát ez az egyik megoldás, vagy az egyik lehetőség. Mit tudok ezek után csinálni? Azt mondom, hogy nézd át a letöltött kiadom a feladatot, megint mi történik? Megint egy feladatot adtam, és a feladatnak az eredménye az lesz, hogy el fogja készíteni. Ugye amikor volt szó arról, hogy prep, keretrendszer, meg különböző rendszerek, itt most mit csináltam? Úgy adtam ki a feladatot, hogy én előre megmondtam, vagy megmutattam, hogy mi a minta. Tehát amikor a prep promptom szerepet adok, explicit módon megmondom, paramétereket adok, itt most ugye a promptom az volt, hogy készíts egy érettségi gyakorló feladatsort, és nem adtam külön szerepet neki, ezt valóban átugrottam, de erre most nincsen szükségem, de explicit módon ott van, a letöltött feladatsorok adják azt, hogy kell, milyen típusú feladatok legyenek. A paraméterek, a letöltött feladatsorok megadják a formátumot, tehát mindent kvázi megmutattam, átadtam neki. Csak annyi a könnyebbségem, hogy már azt a részét is kiszerveztem, nem én töltöttem le, gyűjtöttem be a különböző feladatsorokat, hanem ezeket biztosítottam a ChatGPT által, vagyis beszerezte nekem őket. Miközben ezen dolgozik, én közben tudok más feladatokat is csinálni, tehát azt mondhatom, hogy mondjuk nyitok egy új feladatot ebben a részben, ide a kis ceruzára kattintok, és már indíthatom az újabb feladatsoromat. Látom, hogy mivel a ceruzára itt kattintottam, ezért ez az érettségi feladatok mappámba vagy projektembe fog beledolgozni. Látom azt is, hogy a helyi számítógépen szeretném ezt futtatni. Futtathatnám a cloudban, és akkor ugye a weben is látnám, de nem férnék hozzá a lokális fájljaimhoz. Viszont, hogyha a gépem nem tud mindig működni, akkor ez egy lehetőség, hogy én ezt a felhőben futtatom. Mik vannak itt még? Van arra lehetőségem, hogyha most nem indítok újat közbe, hogy azt mondom, hogy itt van a scheduled vagy scheduled, amikor tudok időzíteni feladatokat. Szeretném, hogy minden reggel nézd át az e-mailjeimet, hogy milyen olyan e-mail érkezett, amivel nekem feladatom van. Kiadhatom ezt ide egy új feladatnak, vannak itt minták, amivel el tudok indulni. Ahhoz, hogy ezt meg tudjam tenni, ehhez vannak a pluginjeim. Alapértelmezés szerint a ChatGPT nem fér hozzá a leveleimhez,
De ha pluginekre kattintok, akkor itt ki tudom választani, hogy mondjuk a Gmailhez szeretném, hogy hozzáférjen. Be tudom állítani, hogy akár ugye az én számítógépemet tudja használni. Tulajdonképpen korlátlan toolok, eszközök állnak rendelkezésre. Most nem fogom megmutatni, hogy használja a levelezésemet, mert hogy ahhoz praktikus módon be kellene lépjem a leveleimbe, de a Canvát tudom használtatni vele, a Gammát tudom. A Gammában tudok prezentációt készíteni a ChatGPT segítségével. A Google kalendáromhoz hozzá tudom, hogy férjen. Ezek mind-mind olyan lehetőségek, amiket megtehetem. Szóval, ha szeretnék érettségi feladatsorokat generálni, akkor ebből készíthetek egy skill-t. A skill az, ami egy olyan visszatérő feladat, amit én nem szeretnék sokszor újra és újra elmagyarázni, hanem azt szeretném, hogy ezt a tudást, ezt a skillt, ezt sajátítsa el, és én innentől kezdve mindig meg fogom tudni hívni, és azt mondom, hogy lesz egy érettségi feladatsor készítő skill, amit akkor innentől kezdve mindig segítségül tudok hívni. Hogy tudom ezt megcsinálni? Hát megmondom, hogy ezt tárold el egy skillben, és innentől kezdve én bármikor ezt szeretném majd a jövőben meghívni, és szeretnék ezzel dolgozni. Amíg itt dolgozik a ChatGPT, mutatok még érdekességeket. Hát most már pont be is fejezte. Itt is van, elkészült. Megnézem, itt van, meg tudom nyitni. Nyit nekem egy oldalsó tabot, középszintű írásbeli gyakorló vizsga, saját készítésű feladatsor. Időtartam, és valóban a formátuma nagyon szépen hozza az érettségi formátumot. Kicsit itt például ugye ezek a csúcsoknak a betűjelei azok elcsúsztak, végig lehetne ezt nézni, de szépen megvan a 30, 105 kihagyott feladat, és egészen jól néz ki. És hogyha azt mondom, hogy ezt én szeretném a jövőben is alkalmazni, az érettségi feladatsor készítést mentsd el egy skillben. Skill Creator munkafolyamatot használja, és innentől kezdve azt mondja, hogy ebből újra használható kódex skillt készítünk, a mostani folyamatot, korábbi feladatsor elemzése, 24 oldalas feladatlap, javítás, és így tovább, ez belekerül. Szerint hát meg kell erősítenem, személyes, minden projektben automatikusan elérhető skillként, mappában nincsen, vagy csak ebbe a projektbe, tehát megkérdezi, hogy csak itt szeretném használni, vagy majd a jövőben máshol is szeretném használni. Hát mondjuk itt most csak ebbe a projektbe mentsd. És akkor ezt nem fogom tudni máshol használni, de amikor ezt a projektemet előveszem, akkor fogom tudni majd használni. És akkor ez egy projekt lokális skill lesz. Jó, így innentől kezdve nem kell többször majd elmagyaráznom itt neki, hanem azt mondom, készíts feladatsort, puff, készíts egy következőt, puff, készíts még egyet, puff, meg vagyok vele. Na, nyissunk egy újabb chatet. Azt mondom, hogy nyiss egy tabot, és keresd meg a augusztus 11-én a... Miért ezt tudom? Mert tudom, hogy nincsen közvetlen repülőjárat, tehát egy kicsit izgalmasabb a dolog. Beépített böngészőt használom, és innentől kezdve ugye meg fog majd nyitni nekem egy böngészőt,
közben látom, hogy awaiting approval, tehát van itt egy ilyen kis zöld bigyóka, ide átkattintok, engedélyezem, és már meg is csinálta ezt a skillt. Közben látom, hogy itt is dolgozik, vissza tudok ide jönni, és meg tudom nézni, hogy mi történik. Még van egy jópofa beállítás, itt közben megnyílt a böngésző tavom, van egy jópofa beállítás, ez a show path. Ebben az esetben egy ilyen kis állatka felugrik, ami itt mindenki felett itt van, és hogyha én átjövök, és most mondjuk nézegetek valamit a böngészőmben, és dolgozom, akkor is ez itt ugrabugrál nekem, pont olyan, mint korábban volt a game kapocs a Microsoft Wordben, és itt ugrál viszont ami ennek a lényege, hogy én nekem nem kell foglalkoznom azzal, hogy mit csinál a ChatGPT-m, mert hogy dolgozik valamin a háttérben, de majd szólni fog, hogyha elkészült, vagy valami van. Vagy ide kattintok, akkor vissza tudok jutni. És itt közben hop-hop jelzi, hogy itt bajok, meg mindenféle dolog van, és akkor itt közben szépen tudok kattintgatni, és egyébként vissza tudok térni az én saját kis munkafolyamatomba. Ez egy teljes értékű böngésző, ami itt beépül az én ChatGPT-mbe. Itt én nyithatok egy új browser tabot, és azt mondom, hogy nyitok itt egyet közben, és itt megnyitom mondjuk a saját blogomat, itt van, összes elfogadom, puf, végig tudom pörgetni, tudok dolgozni. Tehát tudom a ChatGPT-ben ezeket itt böngészőként alkalmazni, de drága repülőjegyeket használ, de van a legolcsóbb akár 20 000 is. Ha idegesít ez a kis manó itt, akkor pedig azt mondom, hogy hide path, és innentől kezdve eltűnik, és tudok választani természetesen különböző ilyen kis állatkák közül, amit szeretnék. Itt van egy ilyen, hogy usage remaining, aminél látom azt, hogy még 85%-át tudom használni a keretemnek augusztus 6-áig, akkor fog reszetelődni. Ha ezt is ismerem, még egy dolog, amit itt láthatsz, nekem van egy asztali gépem is, és az asztali gépemen is tudok futtatni különböző dolgokat. Itt a connection-öknél be tudom állítani, hogy engedélyezem, hogy az én gépemet használhassa valaki, tehát most van egy gépem, akkor például be tudom állítani, hogy a telefonomról tudjam ezt irányítani, vagy beállíthatom, hogy én szeretnék irányítani egy másik gépet. És így ilyen módon akár azt is csinálhatom, hogy az én kis projektjeim, azok mondjuk egy asztali gépemen vannak, és én általában ezt szoktam választani, most a helyi gépre dolgoztunk, és azon a gépen fogok dolgozni, amelyik az én kis asztali gépem, és ezt érem el a telefonomról, a laptopomról, a tabletemről, az iskolai, a munkahelyi gépemről, a bármiről, és így mindenem egy helyen lesz, tehát ez egy nagyon praktikus megközelítése a dolgoknak. Használhatnám erre azt, hogy a weben dolgozom, de ha a weben dolgozom, akkor nem tudok ugye helyi fájlokkal dolgozni. Ha bármi kérdés van, jöhet a chatben. Köszönöm szépen, hogy végignézted, és bízom benne, hogy hasznos volt, és a ChatGPT work funkciója innentől kezdve neked is majd egy mindennapi kiegészítőddé válik, és tudsz vele ügyesen, hatékonyan dolgozni.